Motul, a kenőanyagok szakértője 1853 óta. Erőmérő sorozatunk következő autója ez a Peugeot 407, ami ismerős is lehet, hiszen a Műhelypornó egy korábbi epizódjában több mint egy éve már szerepelt az autó. Akkor is olcsónak és gyönyörűnek tituláltuk, és a szépsége most is megmaradt. Egy 2.2-es, két turbós motor van benne, ami dízel létére 170 lóerőt tud, és 370 Nm a katalógus adat. Ez van a motorháztető alatt, egy HDI Fantasia nevű 2002-es közvetlen befecskendezésű Common Rail dízelmotor. A Peugeot sok autójában rakta ezt a motort, és nem csak a Peugeot, hanem az együttműködésük miatt például a Ford is beépítette a Mondeo-ba, Galaxy-ba, S-Max-ba ezt a motorját. Már ezen is egy külön elektrohidraulikus szervószivattyú található, tehát a motor veszteségeit megpróbálták csökkenteni, és ez valóban a fogyasztásban is és a menetdinamikában is elég jól visszaköszön. Egyébként az autó formája még talán ma is szépnek mondható, ha bár a szépség mindig szubjektív, de nagyon kevés az az ember, akinek ez a forma valamiért nem tetszene. A belső tér is gyönyörű, igen magas színvonalon volt, a korának megfelelően természetesen, és én azt gondolom, hogy ha valaki hozzájut egy ilyen autóhoz, akkor az még most is örömét leli benne. Mikor került hozzád, és mennyit mentél vele azóta? Körülbelül egy 3 éve. Azóta én 70 000 kilométert tettem bele. Most van 260 000 kilométer az autóban. Nem látszik a belső téren, nem tudom, hogy ezek eredeti dolgok benne, mert a bőr is, vagy teljesen a kárpitok is nagyon jól néznek ki. Teljesen gyári az autó. Hogy érzed? Hogy megy az autó? Volt-e a motorjával, amit most mi mérni fogunk, amiből majd most jönnek a számok? Volt-e valami gond? Kellett-e valamit felújítani, javítani? A motorjával kapcsolatban nem nagyon volt probléma. 10 000-enként szoktam benne olajat cserélni szűrőkkel mindennel együtt. Szerintem meghálálja. De nincs benne valami chip vagy bármiféle tuning? Legalábbis nem tudok róla. Mire alapozott, hogy tudni fogja? Jól megy? Nagyon szedi alá? Én 130 lóerős furgonnal járok napközben, és ahhoz képest ez nagyon erős. Sokkal erősebb egy 130 lóvasnál, ez az érződik. Ennek a motornak a sajátossága egyrészt a két turbó, a viszonylag nagy lökettérfogaton kívül. A két turbó működése az érződik? Van valami különbség, amikor... Igen, érződik. Nagyjából 1500-as fordulattól fölfelé már nagyon húz az autó, és valahol olyan 2300-2400-as fordulatnál, mintha lenne egy kis ejtése, és utána megint, mint a gép, ameddig csak lehet a német autópályán. Oké, és van-e tipped akkor ezzel kapcsolatban, hogy akkor érzed ezt a váltást, ezt a lökést, mi a tipped? Teljesítmény? Szerintem tudni fogja a 170 lóerőt. Én egy picikét szkeptikus lennék, nyilván tudhatja ezt, mert ennek léteztek erősebb verziói is, de azért mégiscsak valahogy elment az idő. Én akkor alátippelnék egy kicsit, mondjuk 169-et, és nézzük meg, hogy mit tud. Nem azért, mintha az rossz érték lenne, de megvan az esélye, hogy azért csak fáradtak egy kicsit az elemek, főleg az injektorok. A turbótól nem félek, mert annak bőven tudnia kell. Úgyhogy akkor nézzük meg, mit tud ez az autó az Autokorbel próbapadján. Mit mutat a görbe? A nyomaték az nagyon jól alakul. 1900-as fordulatnál van 400 Nm-ünk, azzal már úgy lehet autózni, nem kell agyon pörgetni a motort. Ezek után 3000-ig egészen csak egy enyhén csökkenő tendencia van, és ott látszik, hogy talán valahol itt lehet az a munkapont, ahol a két turbó dolgozik, vagy már csak átváltunk a nagyobb turbóra, és egészen szépen 4500-600-ig lehetett pörgetni a motort.
A teljesítményben ugyanezt láthatjuk vissza. Magyarul egy brutálisan emelkedő teljesítménygörbe, hiszen a nyomatékunk is így alakul. Ott egy kis törés van benne, de még mindig nagyon meredeken emelkedik, és elérjük a maximális teljesítményünket, ami 183 lóerő. Ugye 170 a katalógus érték, és 183 lóerőt tudott ez a motor 4100-as fordulatszámnál. Mit gondolsz erről? Azt mondom, hogy elégedett vagyok. Meglepődtem, hogy látszik a mosoly az arcodon. Hogy több is, igen. Érződik, hogy erős nagyon az autó. Azt mondtad, hogy te nem raktál bele vagy egy chip tuningot vagy ilyesmit, de felmerül a gyanú, nem biztos, de azért van rá esély, hogy egy ilyen karakterisztikát, ami ennyire megindul alul és ilyen magas a gyári nyomatékhoz és a gyári teljesítményhez képest is magasabb, az úgy nem lesz véletlenül egy motorban. Igen. Hát esetleg így többet vettem a pénzemért, szerintem. Jól jártál vele. Igen. Köszönjük szépen, hogy elhoztad ezt az autót, és tényleg kívánok sok balesetmentes kilométert, élvezd ezt az óriási nyomatékot és teljesítményt. Köszönöm. Ha az autófenntartás költségei fontosak, akkor talán ez egy jó választás lehet. Új autó garanciával, gázüzemmel és egy aprócska, mindössze 1000-es benzines turbomotorral. Ha kíváncsi vagy, hogy mit tud ez az autó az ígért 100 lóerőből, akkor iratkozz fel a Total Car YouTube csatornájára és nyomd meg az értesítési gombot.